Ja, sziasztok! Nézd már, itt vagyunk a 6. részben. A 6. Hihetetlen. Na, mi lesz ebben a részben? Hogy is volt? Igen, a cukornád ültetés. Így van, és így fáj a szívem, mert ugye oda gondoltam oda a víz közepére a házikómat. De nem ott lesz, mert hát ha ide raknám mögém ide a cukornád részt, akkor nagyon jó lenne, de most itt akkor cukornád lenne, ott meg a házam, és akkor a házam egyik oldalán cukornád van, másik helyen meg búza, a harmadikon meg burgonya lenne, vagy mi, tehát nem akarok a parasztfalván lakni. Úgyhogy a házam biztos, hogy más lesz, lehet, hogy ott például a hegybe, vagy ilyesmi, majd nem tudom még, vagy ezen a részen, fogalmam sincs, bár valószínű kicsit messzebb a falusiaktól. Így van, akár ott a kis szigeten, ha az sziget. Na mindegy, ez még odébb van, a házépítés az igen. Na szóval ide a vízre lesz rakva a cukornád, és azt a homokot ott kiszedjük. Tehát ez is munkás lesz, mint a korábbi búzamező megépítése, amit most le is zárunk teljesen. Így van, és mi lesz még? A homok kiásás, cukornád ültetés, ennyi. És még annyi, hogy az előző részben megnéztem a videót, a búzának a lefarmolásának az elejétől a végéig 10 percbe került, úgyhogy az nem egy kevés idő. 10 perc, 30 smaragd. Akarom mondani tök. Szóval 10 perc, 30 smaragd volt, bár ugye, tehát nem volt az egész beírva, tehát igazából. Na, kell nekünk, ami bizonyos, föld, mert azt a homokot ott vissza kell pótolni. Úgyhogy már megyünk, sőt, bocsánat. Nem csak föld kell nekünk, hanem kell nekünk ő is, és kerítés kapu legyen. És van nálam, hát nem, még mindig nem jó. Hát kell nekünk ő is. Jó. Na, most van itt minden, ugye? Igen. Na, gyerünk. Ó, érik a tök. Jól van. Annyira kár, hogy csak egy falusi veszi azt. Na, még itt építkezünk addig, nehogy már nem maximalizáljuk ki a helyet. Szóval, itt lehet, hogy mondjuk olyan problémák fognak itt lenni, nem tudom, hogy ebben van-e víz alatt, de nincsen, és ugye ez alatt van 1, 2, 3, 4, és azt ott kiszedem, na mindegy, most még ezen nem agyalunk, hanem elsőnek ide rakunk földet, kiszedünk egy vizet, így, jó, aha, nézd már, úristen, megsértettem a búzamezőt, a végtelen búzamezőbe bele, csináljuk itt fönt. Annál nincs, jó, mindegy. Így mi? Jó. Na és akkor
Mondjuk ezeket itt én eltávolítom. Így, és valószínűleg is el lesznek távolítva. Na, a fény az hova kell? Itt van egy. Mondjuk ez pont nem jó helyen van, de mindegy. Másik oldalról kezdjük. És majd kiderül, hogy aha, ott már szárad. Ott már szárad. Úgyhogy ő nem kell, ő kell. És meg ő. Így van. Na. Jó, föld. Oké. Jó. És itt ez alatt van víz. Jó. Viszont akkor ez alá is kell. Hát nem ez kell. Jó, hanem ez. Oké. Föld. Jó. Oké, és ez alatt van víz, igen, mert oda raktam. Igen. Jó. Na, ez is kijön. És akkor ő már most nem kell. Azt mondja, hogy hova rakjuk a fényt. De pedig megy le a nap. Hát nem áll. Ó, hát most kezdtünk. Már aludni kell. Fú. Jó. Hold nappá változott. Nézzük már meg a statisztikát. 125 adásvétel a falusiakkal, beszélgetése jó, oké. És mobok esetleg, alatt 0, kilépések száma 5, barkács asztalok 7, kemenci. Igen, majd kohót kell készítenem, de viszont ahhoz kell vas. Okozott megölt lények. 7 lényt megöltem. Mi volt az a 7? Okozó sebzés. De nem is kaptam. Mit ölt? Ja, persze ezért. Csirke, birka. Jó, itt hogy állunk? Ó, igen. Jó, jó. Bányász, elhasználva. Jó, semmi. Elkészítve. 748. 441 csak mi? Több. Nem több volt az? Hát ez előbb volt már 500 valamennyi. Használva. Aha. 655 fákja, az igen. Felszedve. 4600. Na 1200-ot felszedtem. Ja, mert ez az elkészített. Ja, jó, oké. Jó. És maradt. Nincs itt. Eldobva, nem. Elkészít. De jó, mindegy. Na. Ja igen, fény. Azt mondja, hogy szerintem mondjuk ez valahova. Elég közel van, nem? 1, 2, 3. Ja, rakjuk ide. Oké, egyszer. Aztán 1, 2, 4. Akkor rakjuk ide. Ezt 1, 2, 4. Ezt rakjuk ide. Ja.
így rakjuk. Oké, és igazából lehet, hogy még rakhatnék ide. Igen, akkor úgy lesz, hogy... De mondjuk ez elég közel van. Ja. Úgyhogy oda nem rakok. Ez van rossz helyen, nem? Mert... ezt ide kéne rakni. Ide. Meg ide. De ezek közel vannak azért. Jó, mindegy. Jó lesz így. Jó lesz így. Világosítsunk. Elsőnek. Így. Az meg már mondjuk itt. De hát... nem is tudom. Rakjak. Ez közel van. 1, 2, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Igen. Hát ide csak. Így. Ez így közel van, de mindegy. És ezt meg akkor arrébb akkor megjelent. Vagy valami ilyesmi. Mondjuk valahova. De. Ide. Oké. Aha. Hát ezt akkor még rakunk ide is. Így valahogy. Nem. Hanem. Ide. Meg. Nem már jó közel lesz egymáshoz. Nem baj. Vagy pedig azt mondom neki, hogy... aha, jó. Igen. Valahogy... így. Jó. Igen. Aha. Jó. Oké. Na. Akkor... fakja. Fakja. Na. Akkor ez megvan. Jöhet a kerítés. Jó. Jó. Ott már van itt van a legjobb hely mondjuk. Az igen. Az igen. Oké, a fényt így is megoldhatnám. Lehet olcsóbb lenne. La. Na, jó. Most már csak majd ezt még következő aratásnál meg kell csinálni ezt. Annyi. Oké.
Ezeket ki is pakolom, nem kellene, ami nem kell. Jó. Ő most nem kell. Ő se. És ő se. Jó. Ő ide jön. Mi van? Oké. Oké. Mondjuk most még a ő se kell. Egyelőre. Igen. És ennyi. Így mi? Ezeket meg szedjük ám lehet. Nőjenek pluszba. Menjünk üres járatba. Na. Akkor homok. Homok. Remélem jó sok van. Bár ezt ki is égethetném, de design miatt oda fogom rakni. Nem esünk bele. Ja. Mikor nem is nagyon kellett volna hoznom. Ja. Hoppá. Így mi? Hát a víz alatt se sokat voltunk még. Ugye eljött ennek is az ideje. 58. Jó. Na és akkor azt innen kezdjük meg, úgyhogy azt ott eltávolítjuk. Ugye innen? Vagy kell annak kerítés? Nem mindegy, egyelőre elkezdem innen. Így hol megyek, ez így is úgy is lassú. Jó. Aha. De kell még víz. Így mi? Jó. Oké. Jó, hát ezt itt akkor kicseréljük. És akkor igazából... Lehet, hogy nem kéne kerítés, nem? Minek? Mondjuk, ha meg rakok, akkor meg egyen lebontom, az kész. Igen. Így. Jó. Na, akkor... kell víz. Oké. És még oda egy. Oké. Jó. Na. Következő pedig ugye itt lesz. Itt lesz a homok. Igen. És hogy haladjunk egyébként. Már megint megy a nap. Hát ez hihetetlen. Csak kávot kirakni egyébként. Kávépre rakjuk. És akkor ezeket elhozom, mert akkor közben növekszik. Ami nem egy hátrány. Ó. Ó, hát aludni kell, mert itten olyan sötétedik. Hát megjelennek a mobok. Berobban egy creeper az ágyba.
robbant egy kilépett szájba pontosan. Oké. Na. Jó. Oké. Hello. Nagyon jó. Jó, a következő rész az meg kéne hozzá homok. Hát ez... mennyi homok van itt. Nagyon jó. Végülis lehet nem is baj, hogy ide smaragdozok, mert elcsúnyítom itt a területet, hogy kiszedem a homokot. Aztán így akkor nem fog látszódni. Annyira. Jó. Oké. Jó. Miért nem a vödör van a közepben? Jó. Oké. Na. Akkor jöhet a is. Hoppá. Na. Megvan 2 sor. Ez viszonylag gyorsan tűnik. Jó. Így. Jó. Oké. Jó. Hello, itt nem jó. Így már jó. Oké. Déjà vu. Húza, hogy áll? Mire végzek rá, adhatok is. Örülnék, hogyha jönne már egy kereskedő, nem is hozna egy még. Jó. Akkor nem fog semmit. 10. Ebből mennyi üveget csinálhatnak? Ezt a földdel is megcsináltam, de hát akkor nem olyan dizájnos. Hoppá. Jó. És a következő rész az meg itt lesz. Az a kérdés, hogy kivigyem addig, vagy ne. Mondjuk akkor már... nem, ez itt...
Na én ezt majd még meglátom. Oda várjunk már, testnek ültessünk. Jó. Aztán majd lassan be kéne világítani tényleg. Ezt panolódhatnak a mobok. Hát igen csak. Jó. 9 homokon van. Jó. Pont egész jó, hogy 2 van, még lehetne 3 is. Hello. Okay. Fogyasszuk azt a sok földet is, ami nálam van. Rengeteg van nálam. Így. Ez kb. Fölösleges, de mindegy. Hol a napot? Tartsuk meg az eredeti magasságot. Na, ez az, és még maradt is homok. Nem tudom, hogy elég egyszer. Mi? Ide is tudtam rakni? What? What? Mert miért? Oda meg nem. What? What? Mi? Hogy? Hogy? Mindegy. És tudok oda rakni, de hogyan? Akkor... de oda se tudok rakni. Jó, mindegy. Na. Ugye, jó, 3 maradt, tehát 41, tehát mennyi van ott akkor? 38. Jó. Ez azt jelenti, hogy akkor ebből is 38 kell. Jó, fuck ja. És még időben vagyunk. Nagyon jó. Nagyon gondolkodok rajta, csak rakosgatom, ez biztos, hogy elég lesz. Oké. Búza hogy áll? Hoppá.
A későbbiekben az ilyen tök farm az automata, ez teljesen. Meg a cukornál is. De most még nem. És a búza is. A búza is automata lesz. Mármint... De igen, automata. Na, Rádikó. Mind alatt lett ez így meg? Fél óra. Fél óra. Aha. Megyünk ide. Nem lesznek akkorák. Oké. Ez igen. Csináljuk így. Kicsit lassabb. Azt mondja, a fény az olyan elég. Valószínűleg a csökkentők ellen, mindegy. Egyelőre ez így jó. Nem tudok rakni. Úgy is tudnék rakni. Nem is akarok. Ők meg csak növekszik. Jó. Oké. Na kérdés, hány sort akarok ebből egyáltalán? Jó. Jó. Hány sorom van eddig? 1, 2, 3, 4. 4 sorom van eddig. És ugye van nálam 3. Amondó vagyok, hogy leszedem azt a cukornádot, ami ott van, és annyi sor lesz. Hát ez lehet, hogy még 2 sor. Ó, hát rakhattam volna közéjük tapíró. Még abban nincs olyan sok. Pillanat. Na. Kell kiszedni a mókot, sőt.
Oké. Már remélem elfogy a föld. Jó, szuper. Jó. Hogy onnan ki kell szedni. Van agyag is. Megint kérdés, hogy ezt vajon eladjam, vagy csináljak belőle téglát, de ugye... De én azt eladom, az jó, mert akkor fejlődik a kövös emberem. És akkor megtudnám azt, hogy milyen nyersanyagot venne. Dioritot, mondjuk mi az az... Nem tudom, a másikat, mindig az a szürke, az lenne a legjobb, mert akkor dioritból is tudok olyat készíteni. Elfogyott az ásó. Szörnyű. Szörnyű. Elfogyott az ásó. Aha. Na. Oda raktuk. Jó. Ez így gyorsabb lett el. Igazából. Meg csordogál a víz. Igen, lehet, hogy időnként halk vagyok, úgyhogy ha netán valaki idáig eljut a megtekintésbe, és halknak látna, hallana pontosabban, akkor az nyugodtan szóljon. Már egy kicsit fáradt is vagyok, és ha fáradt vagyok, akkor általában halkabban beszélek. Na, ne sorra be. Ez a két halacska meg jó elúszott, amit ide kiraktam. Ilyet azt nem. Ja, nincs ásom. Nincs ásom. Jó. Na. Homok. Jó. Húza, hogy áll? Most aratás lesz. Ez lehet, hogy ennek a résznek a végén lesz. De nem biztos. Ó, és itt meg ki kéne szednem egy sort. Ennek nem örülök. Mindegy. Most tanulva az előző versnek ezt rakjuk be. Így mi? Jó. Jó. Oké.
Jó. És mindjárt megy a nap. Jó. Aha, aludni kell. Jó. Gyorsan. Aztán majd eljön az ide, amikor megkezdjük a mobozást. Mennyi van még ebből? Hello, hát ez... Miért van tök mag nálam? Honnan szedtem ki tököt? Mármint növényt. Hát úgy tűnik sehonnan eddig. Ja, tudom már. Jó. Hogy áll a búza? Még nem ért meg teljesen, úgyhogy addig be nem megyek. Az ott mi? A selejt. Már egy oklót. Jó. Na. Nem sor ez 1, 2, 3, 4, 5. Jó, egyelőre, de hozni kell. Milyen halk a zene? Hozni kell ásót. Meg a földet. És Istenem, hogy tudjuk. Na hát ők is gyűlik. Jó, hozunk még földet is. Oké, ez is elég lesz már. Van még fákja is. Jó. És meg hangos. Egy sort már le is szedhetnénk. Azt hiszem ennyi lesz egyébként egyelőre. Hello. Na. Jó. Jó, azért van még itt homok. Még a végén üvegpalotát készítek.
Jó. Már egy sorra sincs ebből elég. Mióta megyünk? 45 perce. Hát. Jó egyelőre. Oké. És ezt mindjárt szerintem leszedjük, és... legyen még egy sor. Már 7 sor. Hát most... nem. Egyelőre ennyi most, mert meglátom, hogy ez mennyit hoz. Mert lehet, hogy túl sokat fog már. Mennyi papírt. Hogyha ugye az a lényeg, hogy egy nap kétszer ezek halusnak adni. Húza viszont jó már. És több nem kell. Úgyhogy egyelőre ezt ide rakjuk. A homokot. Jó. Oké. Ide rakjuk. Jó. Lehet, hogy a búzát meg kéne szedni. Nézzük meg, hogy néz ki. A búza szedhető. Úgyhogy ez lesz a vége, hogy a búzát leszedem, elültetem, aztán leszedjük a cukornádot is. Cukornád, ugye? Igen, és eladjuk. De mielőtt ezt megtenném, megnézzük, hogy mennyi smaragdot ad a tök. Mert ebből van már. Elvileg itt van bent a térképészünk. Nagyon jó, üres térkép, hát nem tudom. Ó, hát ez már. Jó, marad így. Igen. Ja, és ide akartam még rakni. Na, 12, és most többet nem lesz. De ide akartam még rakni földet. Mindenféleképpen. Jó. Ugye meg 1, 2, 3, 4, jó? És igazából 1, 2, 3. Ja, és akkor egy olyat is csinálunk. Így valahogy. Ha. Oké. Oké. Hát te ott egyedül mit csinálsz? Ezt lehet, hogy azt a harangot meg kell. Ó, és itt van még. Aha. Ágy alapanyag. Itt egyedül szerencsétlenkedsz. Wow. A többiek mind oda mennek.
Remény még hozzáfér. Nem tudom. Elő így hagyjuk. Jó. Igazából, amit látom, a tök az elég jó. Kelendő, úgyhogy... Lehet, hogy kell még egy ilyen emberke. Tököt még nem tudjak venni, mert abból lesz. Sok lesz. Ma igazából világíthatnak. Na de van. Tehát mennyi volt ez a rész? 65? Szóval, hogy így néz ez ki, azt hiszem a smaragd. Talán. Igen. Vagy nem? Nem, mert az a búzaratás előtt volt. Igen. Jó. Amíg a nap megy. És igen, 51 percen megyünk. Annyi a közvetítés ideje. Közvetítés? A videó felvétel. Hát... Leszedem, elalszunk, leszedjük a búzát. Meg a cukornádat is eladjuk. Aztán jöttszak át. Úgy most a Karinak. Jó, na. Azt mondom neki, hogy kezdjünk neki. Ugye azért van egy-két zöld még, de annyi baj legyen. Ó, hát hozni kell. Ezért. Itt nincs víz. Ne vicceljünk már. Hát oda raktam. Ott is van. Ott is. Oda kéne rakni. Mindegy, az nem érdekel. Jó. Hozunk egy... Oké. Kíváncsi vagyok most, ez hány perc lesz. Az oszlopban meg akar akarni. Ez hihetetlen.
Jó, ez izgalmas nagyon. Mindjárt alszok benne. Oké. Jó. Akkor beütök. Meg nincs semmi. Jó. Meg nincs. Ez szörnyű. Ja. Mennyi van? 11. Jó, de az előző aratásból. Ott miért voltak olyan kicsik? Jó, kerítés alatt miért nem zúdul be? Ja, mert nem tud. Pedig azt meg kell csinálni, hogy zöldben alatt. Végzett. Úgy néz ki, most lassabb vagyok, mint az előző aratásnál, mert mindjárt remélem. Ez jó, hogy be lett kerítve. Ez tetszik. Sokkal jobb. Ma nincsen sok.
Ha most lent lenne a fákja, azt mindre is vertem volna. Na. Szóval úgy néz ki, kijelenthető, hogy az aratás az egy Minecraft nap. Ott vesz igénybe, meg az ültetés. Jó. Hát igen, ez totálisan egy nap. Azt a lényeg. Ezen a részen annyira nem szeretek aludni, meg keveset. Na. Ez. Meg volt az aratás. Mindjárt. A búza aratás. Meg volt. Ez egy nap volt. Jó, van is. Jó. Ez már besöpör ide. Hoppá, ez ott van. Jó. Oké. És akkor mennyi lett? Rengeteg. Na. Megyünk a tornádra. Úgy néz ki, ez a rész még nem nőtt meg teljesen. Tehát nem baj. És fel is szedtem mindent. Tökéletes. Ez, hogy ez itt nincs benőve de ez nem tetszik úgy. Mindenféleképpen orvosolva lesz. Hamarosan. Mondjuk úgy kellett volna megcsinálni, de nem is sok kurvára tudtatok, hanem egy tököt. Csak körbe tök lett volna, meg ilyen kis. Na mindegy. Ennyi cukornád lett, rengeteg. És akkor van még. Jó. Készítjük a papírt. És hány percnél járunk?
1 óra 5. Húha. Na. Eladjuk, amit el kell. De remélem befér minden. Jó. Igen. És akkor van még ő. Befért minden. Befért minden. Jó. Na van. 70. Ugye. 40. 110 is marad. Nézzük mennyi lesz. Ebből. Hát azért ebben a részben úgy néz ki, hogy már rám az agytat. Úgy most csak be. Hát hogy ebben a részben azért jön a smaragd már. És még mindig 36. Jó, tengeri kincsest üveg, lap. Hát jó, kiégetném a üveget, akkor szintén lehetne smaragd, tehát azt a sokom. Még azt is megtehetném, csak ebből jött 16. És még venne. És még venne, bár ugye még nem volt teljes farm, hogy valószínű még a bolt ültetni kell. És egy maradt. Jó. Ja, 16 smaragd jött. Az ez. Gyere, batyó. 28. Egy kenyeret már vehetnék tőle. És már mester. Van egy répát is vehetnék tőle. Jó. Oké. Kicsit várok, akkor még lehet, hogy jó is lesz. Várunk egy kicsit. Inkább nekiadom el a dolgokat. Annyira jó, hogy ad vödröt, és nem kell vasat költenem. Na. Aha, igen. Na jó vagy, bratyó. Még mondjuk őket nem tudom eminálni, mert már fejlődtek. Na, ennyi. Ennyi az annyi. Méghozzá ez 69 smaragd. 69. Úgyhogy teljesen jó. Teljesen jó. Alakulunk. Itt most 1 óra alatt. Most a rész elején arattam búzát, vagy az előző rész elején volt. Tudom már, de a lényeg az, hogy már jött a smaragd. Tehát ennyi. Hamarosan jön a vásárlás. És akkor aranyszett lesz. Nem aranyszett. Gyémántszett. Meg lesz majd, bár ahhoz még sokkal smaragd kell, de hát így nézve még talán 3-4 rész. Már ugye akkor hogy is lesz? Nézzük meg a dolgokat. Szokásos. Szóval ott ugye akkor még azt lehet, hogy kicsit kinagyítjuk. Azt a cukornád ültetvényt. Azt követően meg... Vagyis hát na igen, majd hogy a papíros mennyi papírt vesz. Térképész. De nem ütöttem búzát. Úristen. Hát akkor itt fixen megvan a 30 smaragd, de igazából többből is jön. Az is jó. Aztán még hogyha ültetek krumplit meg cikrát, hát onnantól kezdve igazából nem lenne smaragd hiány, csak akkor már úgy érzem, hogy túl sokat farmoskodnék.
Már hogyha egyszer meg van csinálva és el van ütetve, utána már növekszenek. De hogy igen, az biztos, hogy csak ilyen 2-es, max. 4-es területet. Tehát ha mondjuk búzát és nem búzát, hanem mi az cikla és búzát ütetek, az nagyon maximum ennek a fele lenne. 1-2, 1-2, igen, tehát abból nem akarnék sokat ültetni. Közel se. Így van. Úgyhogy ennyi. De majd kiderül. És azt lehet, hogy akkor ide ültetem majd. Nem mindegy, szóval, tehát most ha jól rémlik ebbe a részbe lett, meg hogy akkor elültettem a tököt, vagy igen, vagy igen, meg a cukornálat is elkezdtük. És jött egy rengeteg rengeteg maradt. Már persze ennek mihez képest, de ja, úgyhogy köszönöm a megtekintettel a videót. További kellemest a következő részig, és utána is. Tehát ki tudja, hogy lesz a következő rész. Most még csak tervben van, de hogyha már nézhető, akkor biztos, hogy lesz. Na, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, vagy valami ilyesmit. Tetszik át az oldalt, meg ilyesmi. Szóval olyan gombok, amik ott vannak, lehetőségként nyugodtan lehet nyomogatni. Persze, ha nem, akkor nem. Így van. Na, meg a hozzászólás is mehet. Szóval, köszönöm még egyszer. Szervusztok!